Üdvözlünk mindenki! Nagyra értékeljük a jelenlété. Örülünk, hogy a mai sinebítás rendezvényeken is részt vehettünk, mint mindig. Örülünk, hogy itt lehetünk. Ma visszaugrunk a 99-hez, hogy megvitassuk a mumiát. Óvakodj a spoilerektől. A fenséges egyiptomi piramisok, a világ egyik leglátványosabb csodája, heves viták témája a történelem szerelmesei között, idegenek vagy rabszolgák építették. Mindazonáltal ma nem ezen állunk a középpontban, hiszen elmerülünk a mumiák világába. Lenyűgöző grafikák, ha egynek 9-ért, nem gondolod. Úgy tűnik, Egyiptom a fénykorát élte a fáraókkal és mindenféle érdekes elemmel. Nem csak a legtöbb városban az élet. Embere. Úgy tűnik, ez a Seti. Olyan férfinak tűnik, aki a nő gazdagságáért házasodna össze, nem pedig más okok miatt. Akkor van Imhotep, egy magasrangú pap, és ott van a nő, akinek célja, hogy mindenki számára káoszt okozzon Ankhesenamun. Következő van valami a Holdon, amihez senkinek sem szabad hozzáérni. Van egy olyan érzésem, ami pontosan meg fog történni, és ezek az aranyszínű férfiak képzeljék el a visztetés kellemetlen érzését abban az állapotban, ahogyan ő is festett. Honnan tudhatná a fáraó, ha ő maga nem alkalmazza? Imhotepnek legalább néhány elvtársa figyeli a hátán. Ó, jó fiúk, miért engedtétek be? Igen gyanítható, hogy valami nem stimmel. Hol van Imhotep? Szekrénybe rejtve szarkofág. Ott áll ártatlannak és imádnivalónak tűni. Tisztában van a tetteit, de jól van, legyünk igazságosa. Honnan tudhatta igazán, hogy ő maga nem tette ezt? Komolyan mondom, homokkal vannak körülvéve. Senki soha nem talál, és mindkettőjük végső árulása Imhotep papjai így szóltak: gyerünk, haver, el kell tűnünk innen, és úgy tűnik, jól van, hogy meghal, mert ő csak megy, hogy mégis feltámasszá. Aztán megjelennek a mágusok. Van néhány meztelen, tetovált és furcsa kalapos férfi, akik állítólag védik a fáraó. Imhotep csak akkor lesz enyhén elkeseredve, amikor látja, hogy barátnője leszúrja magát. Ugyan egy kicsit idegesebbnek tűnhet. Ó, nem fel fogja támasztani, hogy megmentse szeretett barátnőjét. El kell lopni a holttestét, és el kell szállítani a holtak városaként ismert helyre. Imhotep nem törődik vele, titokzatos könyvével egyenesen a bizarba megy, és élettelen teste kísérteties, világító szellemként idézi a lelkét az alvilágból. Kár, hogy életben van. Kár, hogy megengedted, hogy a mágusok a furcsa kalapjukkal kövessék. Sikerülhetett volna, de sajnos Imhotep nem tudta elszúrni, hogy befejezze a rituálét, így a lelke feldühödött, és visszavetette magát a sötét szakadékba, ahonnan kijött. Az egy férfi kifejezéssel, aki rájön, hogy elrontotta és elhúzt. Minden papja levele. Arra lettek ítélve, hogy elmumifikálódjana. Azt hiszem, tovább fogom adni az élőagyat, tülekedjetek fel az orba, vagy bármi a fenét csinálják. Az imitet nem volt olyan szerencsés, ha van módszer ellenállni valaminek, ami szörnyű, mint életben marad, mint mumifikálva hunyni. Igen, bármi is borzalmasan hangzik, úgy tűnik, olyan rossz, hogy ő az első, akinek ez a kiváltság, úgy tűnik, hogy ő is életben van, miközben mumifikálódik, de szerveit úgy sem vonják ki, elég borzasztóan néz ki, mik ezek a rovarok, ó Istenem, fémálmok, ez a fickó olyan gonosz, a szarkofágjának kidolgozott kulcsa van, szóval miért sülten látkot valakire, akit nem szeretsz, aki esetleg visszatérhet az életbe, és szabadjára engedni a szent poklot Egyiptomban, és a világ elteli, mint ezrek évek óta vannak tevéken és lovakon ülő srácok, akik üldözik és övik egymást, miért ne? Az ember ok nélkül élvezi a dolgokon való küzdelmet, úgy tűnik, mintha holtak városára vágynána. Úgy tűnik, hogy a mágusok még 3000 évvel később is létezne. Oké, ez a srác csak úgy elmenekül. Igen, tudod, hogy izgalmas kaland lesz, amikor meglátod ezt a srácot a listán, amikor azt hitted, hogy a srác is megmarad. 4 ló, amerikánka megtestesült cokboly, vonzó, kemény és természetesen jó lövésznos. Csak idő kérdése volt, mielőtt áttörték őket. Hány fegyvere volt? Felfedezzük, hogy Coboly gyáva barátjának neve Beny, a srácunk bajban van. Valahogy elkerüli a golyókat, miközben levadásszák, sarokba szorítják, hirtelen ilyetten suttognak, és a rejtélyes vándorló homok nem hangzik ígéretesen, aki elképzelte volna a város kísértetet érezni, a mágusok megfigyelték, ahogy az amerikai berohan a sivatagba. Mint egy bolond, egy másik városba megyünk át Egyiptomban, ezúttal egy kicsit elismerte Kairóba. Van egy vonzó könyvtáros, aki könyveket rendez, és lehet, hogy kis ügyetlen, és valószínűleg elbocsátják, ezek után hozzád képest a többi csapás volt az ő öröm.
Jesszuson, ez rettenetesen udvariatlan, úgy értem, csak rendetlenséget okozott, de mégis szívesebben járna legyek vagy sáskák pestisével. Továbbra is történelmi sértéseket alkalmaz. Legalábbis úgy hangzik, mintha hasznos lenne, és felismerni az értékét, és talán a családja is gazdag kiderült, hogy a bennük lévő elhunytak semmi vészes, csak a bátyja. Jonathan az a fajta srác, aki csak játékban vesz részt, és élvezi az ivást és a szerencsejátékot, de legalább kedves a nővére. Evie szeret felfedezni dolgokat az ásatási helyeken, hogy elve eladhass. Milyen szórakoztató emlék, gyanúsan úgy néz ki, mint valami kulcsa, talán egy bosszúvágyú mumia sírját közli a főnökével, hogy úgy véli, valami jelentőset fedezett fel. Megfontolandó, ha a térképek néha kellemetlen dolgokhoz vezetnek, miért nem vázolna hozzá a térképe? A testvére beleszeretett az arany felfedezésének gondolatába. Egyértelmű, hol vannak a prioritásai. Egyiptom gazdagsága ez elegendő ahhoz, hogy rávegye Jonathant a folytatásra, felettese továbbra is hatalmas bunkó marad, és még akaratlanul is lendre lobbantotta a 3 évezredes térképet. Komolyan ember, történészként kínosnak kell lenni. Elia és Jonathan úgy dönt, hogy megvizsgálja a kairói börtönt, mert látszólag a bátyja azon töprenget, hogy hol szerezte be az új csecsebeltségüket, ami a valóság. Ellopta egy férfitól, melyik ember, kérdezze. Amerikai ismerettségünk azelőtt. Úgy tűnik, hogy a sivatag nem követelte el az életé. Tegyük fel, hogy a kairói börtön egy kicsit durva. Amerikánk nem balon, és pontosan érti, hogy miről akarnak faggatni. Úgy tűnik, végre elismerte a testvéré. És ezt jól megérdemelt. Az amerikai közli vele, hogy a Haminoptránál van. És ez elég ahhoz, hogy felkeltse az érdeklődését. Talán. Nos, ez az egyik módja annak, hogy segítséget kérjünk. Nem, Elie kissé megdöbben, de talán nem teljesen elborzat. Úgy tűnik, hogy ő volt az utolsó csókja, mert a férfi azon a küszöbön áll, hogy elrontsa nyaká. Elie folytatja a tárgyalásokat a börtönőrrel. Úgy tűnik, nem fogadta el a szülei összes pénzé. Szerencsétlen amerikaiunk néhány kérést tesz 500 fontot ajánl, és érdeklődőnek tűnik, de kissé mohónak érzi magát. Nos, nyilvánvalóan megsértette az érzelmei, legalább a nyaka nem pattant ki. Elie továbbra is próbálkozik. Még mindig lélegzi. A holtak városa felé készülne. És Elie azon mereng, hogy szerint az amerikai egy mocskos koromba gazember. Hickoconnál. Az előrelépés, mintha az egész filmben amerikaiként emlegetné. Egy hajón pedig egy csapat amerikai és egy komikus sapkát viselő férfi Hamanoptra felé tart. Barátságos fogadásokat kötnek arra, hogy ki ér oda először. De úgy tűnik, hogy valaki megpróbálja akadályozni az útjukat, Fitz leleplezi a fegyveres táskáját. Nem biztos benne, hogy azt gondolta, hogy ez lenyűgözi a könyvtáros, de igyekszi. Azt állítja, hogy könyvet kere. Természetesen. Egy ilyen könyvtárosnak, Kritznek fogalma sincs, hogyan beszéljen egy hölggyel. Úgy tűnik, belebotlott régi haverjába Benbe. Emlékszel rá, a gyávára a kezdetektől. Tehát ő az, aki a többi amerikait ugyanarra a célpontra vezeti. Aztán megkérdőjelezi Rick motivációját a visszatérésre. Szó szerint Bennyű tűnik, egészen jól ismeri barátunkat, Otsonnál tapsamárusok mindent megtesznek, hogy meghiúsítsák ezeknek az ostoba egyéneknek a tervei, akik a vágy, hogy beavatkozzon a holtak városába annyira, hogy felszállnak arra a csónakra, és elriasztják az élő napfény néhány embertől. Hőse Rick lövöldözni kezd, és még csak kérdéseket sem tesz fel. Szegény mágus csak arra törekszik, hogy ezek az emberek ne támasztsák fel a gonosz mumiát. A dulakodás a csónakon nem tart sokáig, hiszen minden éj. Ó, Jonathan, ha azt képzeli, hogy ő Indiana Jones vagy valami hasonló Ritzt, és a legénység a folyó másik végében kanyarobb Bennyvel, aki rájön, hogy nem olyan jártas a térképen, mint régi barátja. Jonathan Ritz tevékre alkul. És azon kapja magát, hogy beleszeret a lányba. Sivatagi útjuk nem marad észrevétlenül, a mágusok észreveszik, hogy Ritz ilyenkor mennyire irritáló, várják a napfelkeltét, hogy elkalauzolja őket Hamanoptrába. Lássuk, milyen jól bírják a tevéket Benny lovaival szembe. Kétségtelenül érdekes kapcsolatuk van. Úgy tűnik, a tevék nyerne.
Miért versenyeztek, ha úgyis együtt voltak? Kit megsajnálta, hogy Abby elvesztette szerszámait a csónaktűzben, és talán újakat is szerzetnek. A holtak városának felfedezése közben fedezik fel az előkészítő szobá. Kicsit ismerősnek tűnik, azt is megtudtuk, hogy a börtönőr, aki megjelölte, hogy megvette Marókát, elég rosszul hangzik neki. Úgy érzem, bogarak általi halál közeledi. Mindenki egy kicsit aggodalomra ad okot, amint lát. Bajos nyögés hangok egy daganatban. Valószínűleg nem ideális ez az én eszköztáram. Talán innen szerezte meg Ritzkelviet, aki intelligens nő volt, és rájött, hogy talán nincsenek ott, ahol lenniük kellett. De úgy tűnik, hiányzik nekik valaki. Miért mászik a földön? Úgy tűnik, a mi fickónk, aki nem szereti a poloskákat, jó ötletnek tartotta, hogy elmenjen valami poloska-szerű lényt szedni a falról. Luegold soha nem hallott a Luegoldról. Eközben az amerikaiak és az expedíciójukat finanszírozó férfi arra kényszerítettek néhány rabszolgát, hogy nyissanak ki egy sírt, amit találta. Azt hiszik, hogy eseti fáról nyughelye. Úgy tűnik, a vezetőjük tudja, hogy valami rossz történhet, és igaza volt, Jonathan Rick és Evie végre megtalálták. Egy szarkofágnos, gyakorlatilag az ölükben landol. Igen, válasszunk a litrát. Jó, kék aranyni. Mi van helyette a húsevő rovarokkal? Ó, ehhez kulcs kell. Mi lehet az? Igaz, ezért valószínűleg nem szabad kinyitnie. Nem lehet, hogy Voldemort anyu kijöjjön az embereket kísértve. A börtönfelügyelő sikoltozva lép be. Ó, igen, lefogadom, hogy most már tényleg megveti a bogaraka. A triót egészen kiborítja, hogy a felügyelő úgy hal meg, ahogy ő tett. Úgy tűnik, Evie nem hisz az átkokba. Viccesnek tűnik egy ókori egyiptomi tudóstól. És megjelennek a mágusok, hogy összetörjék a buli. Rick egy mókás kis kiállást tart egy dinamitrúddal. Ez egy érdekes módja annak, hogy megfélemlítsen valaki. Ott voltak, hogy figyelmeztessék őket a távozásra, és elmente. A hanyagrészek Evie őszintén imádnivaló, és mesél Ricknek a szüleiről. De egyszerűen nem érti ő. Majdnem romantikus lett. Gratulálok, hogy Rick nem használta ki. Az amerikaiak és az angol srác végül kivették a ládát a 3-0 éves csapdájából, de hát ott van a ládá. Ki lett meg? Emelt fel a keze. Fülemben is szó szerint azt írja, hogy Srik. Valószínűleg nem kellene kinyitni ezt a ládát. Srácok, igen, ha ez nem él, akkor mi az? Ben tudja, hogy el kell menekülnie, közben Triunk megteszi az ostoba dolgát, és feltárja a gonosz öreget, és a vizsga szarkofág valóban. Imhotep elég félelmetes karakter. A halottak úgy tűnik, eléggé elégedettek önmagukkal. Nem tudom elképzelni, hogy egy tégely mumia szervekkel büszkélkedjek, különösen amikor a doboz figyelmeztetett, hogy végzetes rád felkelnek. Szabadjára engednék a tisztcsapás. Komolyan vannak átkaink, mumiák, és semmi szörnyű nem fog történni, igaz? Apró könyvtárosunk egyszerűen nem tud ellenállni, és kölcsönkéri a könyvet az angoltól. Előre sejtett szél fúj. Igen, Kit tisztában van a helyzettel. Ilyenkor Evie tényleg elronty. Hallottál már a tízcsapásról? Nos, először a sáská. Helyes, mindenki bevonult, ahol az újonnan felébredt mumia van. Nem lát a szemüvege nélkül, de láthatta, hogy tökéletesen szarabsüldözi a triót, és Evie végül megtalálja a szerencsétlen férfit, akinek a szeme és a nyelve kitépett. Ó, és tudod, hogy Imhotep is ott van. Igazán? Nos, biztos rossz a memóriája. Ó, talán egy szörnyű látású férfi szemébe nézett, itt képpen időben érkezik, hogy leadjon rá néhány lövés. Aztán a meggyek feltűnnek elég dühösen, amiért most egy hatalmas mumia zavar csinálta. Benny, mint a gyáva ember, láthatóan több nyelvet is túl. Miután eljutott a héber nyelvhez, úgy tűnt, hogy Imhotep hasznot húz neki, honnan a fenéből szerezte azt az aranya. Rick el akar menni, és enni akar. Rick ugrálni akar, Evie pedig azt hiszi, hogy segíteni fog a medikus srácnak megállítani. Nos, de ez az ő hibája. Kinek ne lenne szüksége egy italra egy szörnyű átok után? Valahogy Benny megbeszél egy privát találkozót egy szegény sráccal, aki már elvesztette a nyelvét és a személy. Kit rájön, hogy az egész víz véré változtatása volt a következő.
Kicsit ki vagyok akadva az ókori egyiptomi átkaimtól. Elhatározzák, hogy elmennek, de találkoznak Imiteppel, aki éppen evett, és szintet ért. Csak egy macska mentette meg őket. Ez szerencsés volt szóval úgy tűnik, hogy Evie főnöke valóban együttműködött a mábusokkal. Elmagyarázza, miért próbálta megelégetni a térképe. Evie azt kérdezi, hogy Imitep miért vágyik rá olyan hevesen, és kiderül, hogy gyönyörű ember áldozatot hozna a Naksunamonért. Hisz kikérdezi Bent valamiről. Nos, inkább megfélemlíts. Valahogy tudja, hogy Imiteppel dolgozik. A könyvet és elvet akarja. Hirtelen nőies sikolt hallana, ami ezt jelentette, hogy Imhotep felemésztette az angol srácot. A többi amerikai következi, Bourbon nem fog megmenteni téged, ember, és az a fegyver sem. Elnézést, uram, ez támadás. Cat ismét segít, és útni küldi Imhotepe. Evie-nek, a kis zseniális könyvmámor, az a nagyszerű ötlet támad, hogy megkeresse az élők könyvé. Ha halottak könyve fel tudja támasztani Imitepet, akkor a másiknak meg kell tudnia ölni, nem? Bízunk benne, mert most már egy sereg embere van, akik a nevét skandálják. Jonathan az igazi zseni, mindenki, beleértve az utolsó elátkozott amerikait is, beül a kocsiba, de nem bírja sokáig, mert Imhotepet követői a végzetébe hurcolják. Neki belátnia kellett. Az Imhotep banda sarokba szorítja többi. Csak Evie-re vágyik Rickre. Nem hajlandó elengedni lendő barátnőjét, de a főnöke feláldozza magát, hogy a többiek megszökhessenek. Hitz úgy dönt, felhívja Ricky részeg barát, Isten egy körre. Van egy repülőgépe, ami csak egy kétüléses, így Jonathannak és a másik mábus barátnak a szárnyakon kell lógnia. Evie megpróbál beszállni, de szerintem ez nem elég. Nem tudom, hogy a szárnyon ketten hogyan maradtak életben, de Isten nem volt olyan szerencsés. Legalább az embere meghalt, mert olyasmit csinált, amit élvezett. Ittas vezetés otthonnál Jonathan, és megy barátjuk a kriptába, vagy minek nevezzük. Tényleg, Jonathan, Evie mesélt neked a Skarabeuszokról. Nos, szerencsére kivágták, mielőtt bekerülne a kis mohó agyába. Jon majdnem elájul, amikor bemennek az arannyal teli szobába. Kár, hogy Imhotep papcsatlósai zuhogtak a felvonulásukon. Egy valkinddel, de tudod, a mumiákkal Evie egy asztalhoz bilincselve ébre. Valószínűleg egy áldoza. Egy Naksuna holdvan mellett. Fel akarja használni Evie testét, hogy belehelyezze halott barátnőjé. Azt hiszem, a régi egy kicsit durva és egy kicsit büde. Valószínűleg. Ó, ez így van, az élő könyvét keresté. Szerencsére megtalálták. A Naksuna mondján a nimát lelke ismét előbújik az olajos vízből. Megint tökéletes időzítés, Jonathan te valkinddel mumiáival Rick után megy, és hát neki sikerül. Jonathan néma szája véletlenszerű szavakat, mond ki a könyv borítójáról. Ekkor jönnek ki az elit mumiák, és ezek a srácok úgy néznek ki, hogy tudnak parkórozni vagy ilyesmi. Hitznek kicsit nehezebb dolga ezekkel a haverokkal szembe. Szerencsére Evie egy szimbólumra emlékezteti. Jonathan aztán elküldi az őröket egy Naksunamon dam után. Most már dühös az ember, jó mumiának lenni. Evie végre bejött a kuplumba, és van egy menő kinézetű szekere. Jankema kidönti a halhatatlan lelket, és elviszi. Szép most megszúrható, ahogy a sír összeomlik, és Jonathan Butterfingers a dökkönyvet valami durva mumia csontváziszbe vezeti, és Beny kapcsisága urá lett rajta, amikor nem tudott időben kijutni. Rossz Benynek lenni, de a triumf legalább élve kijön. Mi történt a mábus csávóval? Jó! És Beny elég megfontolt volt ahhoz, hogy felrakjon egy csomó zsákmányt néhány tevére. Úgy tűnik, Jonathan végül is kap egy kis aranya. Evie és Rick megosztanak egy jó kis csókot, és ellovagolnak a naplementébb. És itt van, srácok. Köszönjük, hogy velünk tartott ebben a klasszikus filmben. A mumiában, amelyet a Universal Pictures és az Alphaville Films is készített, Ninek egy gyors kérdésben. Emlékszel, milyen szimbóluma ragadt Jonathan? Egy bagoly volt, vagy békója? Hagyd ezt a választ lent a sinebites hashtaggel, és ne felejts el likolni és feliratkozni, ha mindezt úgy érezte. Még egyszer köszönöm a hűsölés, srácok, nem tudnátok nélkületek meglenni.
Mint mindig, a következő alkalomig.